Talán még egy szöglet? Még egy szöglet. Jó, elrúgta a labdát. Na hát, ha így haladunk, akkor utolérjük szögletbe legalább őket. Negyedik szögletünket rúgjuk, ők 5-öt rúgtak. Most kirúgja. Megint. Na. Gyurikám, cáfolj meg, légy szíves, jó? Kérlek, cáfolj meg, és rúgd be azt a labdát rendesen. Így, né. Hú, ez jó volt, ez már nem volt, ez már nem rajtam múlott, és még mindig... Már Zoli! Zolikám! Csinálj valamit a labdával! Gól! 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 Megvan, fiúk! Megvan! Ki az? Ki az? Kirúgta! Nem látom! Vedd föl, Bruno, kirúgta! 2-2! Még mindig nem látom! Na, fordulj meg! 14-es! Márics Peti! Márics Peti! Az utolsó percben a Márics Peti berúgta! A mi Peti 2-2! Mondtam, hogy nincs baj! Mondtam, nincs baj, éreztem!